Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a FutureNow vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Az egészségünkre mindig is sokat költöttünk, így itt folyamatos az innováció. Mégis kevesen gondolunk bele, mennyire összetett környezet is ez. Nehezebb eredményt elérni a fogászatok digitalizációjában, mint mondjuk számlázásban vagy CRM-ben. Klinikák, laboratóriumok, kommunikáció és munkafolyamat automatizálás, ezekről fogunk ma beszélgetni, meg persze az emmiről. Egy visszatérő és egy új vendéget is köszönhetünk a Digit Podcast stúdiójában. Ebben a sorrendben Kónya Róbert, a Frontend Art kereskedelmi vezetője. Szerbusztok! És Horváth András, a H-Team tulajdonos ügyvezetője. Üdvözöllek benneteket! Róbert, mióta is vagytok a szoftverpiacon? Hát most már van mögöttünk egy könnyed 26 év. 2001-ben kezdtünk el működni a piacon. Akkor még csak forráskódelemzéssel foglalkoztunk néhány fővel, azóta nagyon sok víz lefolyt a Tiszán, és már a forráskódelemzés, bár megmaradt házon belül, ezt kiterjesztettük szoftver tesztelésre és egyedi szoftver fejlesztésre. Tehát a mostani core businessünk az a szoftver minőségbiztosítás, illetve az egyedi szoftver fejlesztés kifejezetten nagyvállalati környezetbe. Vágyfülű hallgatóink rögtön kiszúrták, hogy ez nem egy dunaparti város, tehát akkor valószínűleg Szegedre kell gondolni. Így van, a Frontend Art egy szegedi cég, és hogyha jól gondolom, akkor azért akkor indult Szegeden, amikor még nem volt országvilág számára nyilvánvaló, hogy Szeged az informatika második fővárosa Magyarországon, nem? Tehát, hogy így részesei vagytok annak, hogy történelmet ír a város. Az IT történelemben mindenképp, illetve a szoftverfejlesztési történelemben mindenképp, hogyha Szegedre fókuszálunk. Milyen projekteket és iparágakat sorolnál fel ezekből az évekből? Nem köteleződtünk el egyik iparág mellett se, tehát nem mondjuk azt, hogy mi gyártócég, specifikusak vagyunk, vagy kereskedő cég. Nagyon nagy a tudásszomgy a cégen belül, és igyekszünk olyan projekteket megfogni, amin tanulhatunk is, amivel a saját domain tudásunkat tudjuk növelni. Tehát ennek köszönhetően volt 3-4 éves fejlesztés ERP témában, tehát konkrétan egy zöldmezős ERP-t fejlesztettünk le, nagyon komplex gyártómodullal. Dolgozunk az energetikai szektornak mai napig, ahol különböző energiahordozóknak a beszerzését, értékesítését támogató szoftvereken dolgozunk. A Furukawa Electricnek hoztunk össze egy elég komplex gyártást támogató rendszert, amivel a nap végén meglehetősen sok eurót és dollárt takarítunk meg a cégnek. Erről többet most nem beszélhetek, de egy nagyon izgalmas másfél éves projektről van szó. Illetve az egyik legfrissebb projektünk, amiről mai nap folyamán egy kicsit hosszabban is beszélni fogunk, az a fogászati ERP rendszer. Gyakorlatilag elkezdtetek akkor dolgozni, amikor még az internet betárcsázós volt, és akkor ma meg már az emmit használjátok készségszinten. Mi a titka a Frontend Artnak, hogy ennyi technológiaváltáson át folyamatosan előre mentek? Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. Hogyha nagyon röviden kell válaszolnom a titokkal kapcsolatban. Léci, mert egyébként Andrást is szeretném mindjárt megszólítani. Akkor igyekszek nagyon röviden válaszolni. 3 összetevős a titok alapvetően. Az egyik a szakmaiság, tehát hogy az, amiről beszélünk, ahhoz értsünk is. A másik a kohézió, hogy a teljes cég lássa a célokat és az oda vezető utat, illetve a harmadik az pedig a tervezés. Tehát, hogy ne úgy működjünk napról napra, hogy reagálunk operatívan a változásokra, hanem legyen egy víziónk, és legyen ABC tervünk a változásokra, amit elő tudunk húzni a fiókból. Ugye az emminek az alkalmazása, integrációja, a fejlesztési folyamatban is, meg a fejlesztett rendszerekben is azért ez egy elég nagy technológiai ugrás. Szerinted volt-e ehhez fogható méretű technológiaváltás a Frontend Art történetében? Tehát tudtok-e mihez visszanyúlni, hogy akkor hogy is tudtunk alkalmazkodni? Technológiai ugrást ilyen szinten, mint amit az EMI hozott nekünk,
cégszinten. Ilyenről talán én nem tudok beszámolni. Valószínű lenne olyan kollega, aki fél napig tudna erről mesélni. Viszont az EMI mellett, ami egy nagyon közeli házon belüli technológiás, talán nevezhetjük így, az egy saját fejlesztésű tesztmenedzsment alkalmazásnak a kifejlesztése és bevezetése a mindennapi életünkbe. Hogy ne legyen ez nagyon hosszú, az volt a cél, hogy minél előbb megfogjuk a szoftverben bekövetkezendő hibákat, és ennek az egyik hozadéka az, hogy drasztikus mértékben tudjuk csökkenteni egy-egy projektnek a költségét. Erről alkalmattán majd beszéltünk kicsit hosszabban is. Ez volt egy jelentősebb házon belüli technológiai ugrás, ez egy 8 éves fejlesztés, amiről beszélünk. Ez nem is csak annyira technológiainak hangzik, legalább annyira filozófiainak is hangzik. Ez egy nagyon érdekes téma. Is. De hát ma nem ezért ültünk itt össze, kénytelenek vagyunk visszakanyarodni, hogy hát ennyi tapasztalattal a hátatok mögött azért valószínűleg meggondoljátok, hogy milyen projektbe álltok bele a következőnek. És akkor így megkérdeznének téged, András, hogy mivel foglalkozik a H-Team? Kezdjük itt, mert nyilván a hallgatók erre is kíváncsiak, és hogyan találtatok egymásra a Frontend Art-tal? Gyakorlatilag a H-Team Kft. Az mióta létezik, foglalkozott fogtechnikával, turizmussal, betegfogászattal, de mindig is a fő irányunk a fogtechnikai iparág volt, és ezen belül is specializálódtunk mindig a legújabb technológiák felé, ebbe investáltunk és ebbe fejlődtünk. Talán elmondhatom, hogy 2010 óta a fogtechnikai iparágban a digitalizációt az elsők között tudtuk meglovagolni. Ez azt jelentette, hogy időben investáltunk, pályáztunk, és képeztem, fejlesztettem a kollégákat, és jó magam is. És gyakorlatilag itt az utóbbi 4-5 évben történt megint egy olyan áttörés a fogászatban, amit időben szerintem felismertem, és felé próbáltam terjeszkedni, csak ebben az elmúlt 4-5 évben nem nagyon találtam meg a megfelelő partnereket, akikkel ezt el lehet kezdeni, ugyanis ugye itt már szóba került a mesterséges intelligencia, amit nagyon sokan hirdetnek, hogy ezt értik, tudják, csinálják, de azért itt többről van szó. Ehhez kellett nyilván egy megfelelő partner, és talán kiemelném a Szegedi Csongrád megyei, vagy vármegyei kereskedelmi és iparkamarát, ahol szintén nagyon jó kapcsolatokat ápolunk, és ők hívták fel a figyelmem a Szegedi Tudományegyetemen az informatikai tanszéken elkezdődő ilyen AI-os kurzusokra vagy előadásokra, és ott kezdődött ebbe a kis pince előadásokon az a kapcsolatfelvétel, gyakorlatilag innen indult. Tehát te és a Frontend Art csapata gyakorlatilag egy pincében találkoztatok, ami egy egyetemi programnak a helyszíne volt. Így van. Csak azért mondom, hogy tehát ilyen egy jól működő ökoszisztéma. Így van, most így van. divatos így hívni, ugye ilyen külföldi, Igen. kicsit görögös szóval, de hát valójában ez lehet egy pincehelyiség is. A lényeg, hogy rendszeres kapcsolatépítés legyen. Így van. Most említetted, hogy megfelelő partnert nagyon nehéz találni. Azért ennyi évtizeddel a vállalkozás háta mögött nyilván volt sokféle partneretek. Mire volt kihegyezve a te szemed, füled, hogy milyen partnert kerestél valójában? Hát elsősorban, akik ezekre az innovációs megoldásokra napra készek tudnak lenni, tehát abszolút követik így szépen fogalmazva a kor kihívásait, de ezen túlmenően kellett nekem olyan csapat, akik nem csak hogy ismerik, de akár újításokban is szívesen részt vesznek, és vállalnak egy ilyen közös munkát. És ehhez viszont nem elegendő, én azt gondolom, egy olyan kisebb cég, akiknek ezen nem lebecsülve az ő nyilván tudásukat és tapasztalatukat, de egy olyan háttéret biztosító céget kerestem, vagy vállalkozást, akik hosszú távon, tehát legalább egy 10-15 évre képesek ellátni azokat a munkákat, ami a leendő ügyfeleinket ugye megnyugtatják arról, hogy ez egy stabil, megbízható, mindenféle biztonsági technikailag, tehát legyen informatikai, legyen GDPR, adattárolás, egyéb dolgok kapcsán, és ezért kellett másfelől egy ilyen
céget is találni. Itt van tehát egy ügyfél, aki rendkívül igényes, nagyon vizionárius, abszolút egyedi fejlesztést kér, amihez nem nagyon van előzmény, ha majd erről még beszélgetünk. Tehát első pillanatra azért ez egy nehéz menetnek tűnt. Mégis valamiért belevágtatok, és arra akarok kiukadni, hogy milyen fantáziát látott a frontend art ebben a fogászati szektorban és ebben a szoftverprojektben. Hát alapvetően ott kezdeném, hogy vannak a jó projektek, meg vannak a jó ügyfelek. Ez a kettő nagyon ritkán találkozik. Előfordul, mint ahogy a példa is mutatja, és ez talán az első olyan lépés, bármilyen projektet nézünk, ahol nyilván megvizsgáljuk a projektet, de pont ennyire vizsgáljuk meg az ügyfelet is, hogy mennyire tudunk közösen gondolkodni, és mennyire gondolkodik maga az ügyfél előre. Nem csak a kívánságáig, hogy ezt fél év alatt fejlesszétek le, hanem mi van a fél éven túl. Tudunk-e, így ahogy András is fogalmazott, évekre előre gondolkodni egy projekten belül, úgyhogy az releváns. Hogy nem csak elengedjük a fantáziánkat, hanem azt mondjuk, hogy már a specifikációs időszakban olyan mérföldköveket határozunk meg, akár a második, harmadik évben, amit izgalmasnak tartunk mind a ketten. Tehát kivitelezői és megrendelő oldalon egyaránt. Innentől kezdve nem volt kérdés az számunkra, hogy megállapodjunk Andrással, és olyan együttműködésbe kezdjünk el dolgozni, ami win-win szituáció lesz a nap végén. Melyik évet írjuk, csak hogy így elhelyezzük az idővonalon? A tavalyi évet, 2025-öt. Ez egy friss együttműködés. Már zajlik, nem most indult tegnap, de azért még frissnek számít. Abszolút. Ez azért jó, mert abszolút. Ilyenkor műsorvezetőként külön megdobban az ember szíve, hogy az elsők között tudjuk megosztani azt, hogy is van ez. Azért, hogy tanuljanak belőle az emberek. Mert nyilván az idő mindent megszépít, tehát 5 év múlva még sokkal kevesebbet tudnánk szerintem összehozni arról, amiről ma beszélgetünk. Nevezzük néven a projektet, ha már itt vagyunk, hogy Digital Dental Order, ez egy nyilván elsőre is egy nemzetközi piacra szánt alkalmazás, nem csak egy-két hazai ügyfélbe gondolkodtok. Ha jól értettem, amiről beszélgettünk korábban, akkor ez egy EMMI által támogatott felhő alapú folyamatmenedzsment rendszer, ami az én szívemnek egyébként külön kedves. Pontosan milyen problémát old meg a Digital Dental Order? Több problémát is meg tud oldani. Nyilván minden rendszer a maga nevében akkor működik jó, és akkor lesz hasznos, amikor az arra kijelölt személyek, vagy akik vállalják a használatát, azt rendesen fogják használni. És ezért célszerű nagyobb és erős cégekkel is dolgozni, akik rálátnak arra, hogy hogyan lehet ezt láthatóvá tenni a felhasználó számára, tehát még felhasználó barátabbá, mint amit mondjuk elképzel az a vállalkozó, mint én, hogy van egy folyamat, ezt működtetni kell valahogy. Tehát az egyik része az, hogy a folyamatokban segítsen a funkcióknak az értelmezésében, a másik pedig, tehát a konkrét kérdésedre válaszolva, 4 problémát tud megoldani ez a szoftver. Az egyik a fő alappillére az integrálás, a másik a kontroll része, amit az AI végez, a kommunikáció és a gyártási folyamat. Ezek mind egy al részre bonthatók. Igazából az integrálásnak, ami talán az egyik legfontosabb része a szoftverünknek, az, amivel talán nem dicsekvésként, de el lehet mondani, hogy a világszinten is szerintem az első 3-ba benne vagyunk. Ez alatt azt értem, hogy az a funkció, amit elképzeltem, és hogy működjön ebbe a szoftverbe, ezzel kapcsolatban, amiket megtettünk, lépéseket a különböző nagy gyártó cégeknél, tehát hogy tárgyaltunk, leveleztünk, mit szeretnénk ez a szoftverhez tőlük. Ez ugyanis azt jelenti, hogy a hallgatók is jobban értsék, az intraorális szkennereknek a digitális fájljait integráljuk be magába ebbe a szoftverbe. Ennek azért van óriási jelentősége, mert eddig ezek az intraorális szkennereknek a fájljai, adatai, ezek a saját felhőikbe voltak elraktározva, minden ugye a megrendelő fogorvos igényeinek szintjéhez képezve, vagy kialakítva, de nekünk mindig ez volt a kérdés, hogy utána mi lesz. Tehát amikor ezekkel a intraorális szkenner gyártókkal leültünk tárgyalni, akkor mindig megkérdeztük, hogy na utána mi lesz, ha ez a folyamat eddig jól működik. És akkor nagy szemek, tárt karok,
és azt mondtuk, hogy hát itt van a mi szoftverünk, hogy ugyanaz, amit most ott a felhőbe fölkerül, azt ide a szoftverbe is be lehet integrálni, és egy közös platformon jelenik meg a fogorvos és a fogtechnikusnál, tehát gyakorlatilag egy platformon belül mehet ez a kommunikáció. Eddig ezt a gyártók úgy képzelték el, hogy mondjuk egy klinikára létesítettek egy ilyen csomagot, és azon belül ez működött. De ahogy változik a világ, a konkurencia, a verseny, úgy felismerték a gyártók is, hogy ezt az integrációt, ezt nekik el kell kezdeni, és ezek között voltunk mi elsőként, annyira, hogy amikor ezek a tárgyalások folytak, és most legutóbb eredményről tudok beszámolni, januárban voltunk a dubai fogászati világkiállításon, ahol sikerült ezeket a megbeszéléseket lefolytatni, és ott tapasztaltuk, hogy az ott elkezdett beszélkedésekből már pozitív visszajelzések jöttek, majd amikor konkrétan a fejlesztő csapatokkal vettük fel a kapcsolatot, derült ki, hogy még most kezdik el ezt a fejlesztést arra, hogy ez a szoftverbe, ez az API kapcsolat meglegyen. Ez mindenképpen szeretnék gratulálni, mert azért ez egy ritka nagy eredmény. Bármilyen szektorban szerintem büszke lenne rá egy cégvezető. Hogy tudtad elérni, hogy ezek a gyártók A. leüljenek veled beszélgetni kis magyar fogtechnikussal az ő szemszögükből? B. Volt-e benned olyan félelem, hogy ők ezt udvariasan meghallgatják, mosolyognak, hogy majd jelentkeznek, és egy fél év múlva kijönnek vele? Én azt gondolom, ez az iparág, vagy ez a szegmens, ez a fogászati szegmens, ez mindig is nyitott volt mindenféle újításokra, újdonságokra, és nem engedheti meg egy cég se, hogy csak úgy lesöpörjön valamit az asztalról, anélkül, hogy egy 5 percet ne szálljon rá. Ez történt itt is. Nyilván ez a munka, ez nem most kezdődött el az utóbbi pár hétben, hanem jóval korábban. Tehát ez már tavaly nyár, tavasszal elkezdődött ennek a kiépítése. Csak akkor még egy kicsit nem értetlenkedve, de ahogy te is mondtad, hogy lehet, hogy gyanúsan álltak hozzá, hogy mi lehet ez a szoftver. Nem mindig minden alkalommal kaptuk meg a választ, meg kell találni a kapcsolatokat. És ezek a kapcsolatoknak a kiépítése időbe tartott. És most jutottunk el oda gyakorlatilag, hogy már egy levelezés kapcsán konkrétan eljutunk oda, hova szeretnénk. Még egy picit a problémákra visszakanyarodnék. Igen. Azt nézzük már végig, hogy kik itt a felhasználók. Tehát nyilván nem a Robi meg az András, hanem hogy milyen munkakörök lehetnek itt a felhasználók. Vajon kiket képzeljünk magunk elé, és aztán majd kanyarítanám arra, hogy ez igényel-e szoftveres szempontból, szoftverfejlesztési módszertan szempontjából bármi trükköt. Igen. A felhasználók 2 csoportja van, 2 fő csoportja. Az egyik a fogorvos, mint megrendelő, másik a fogtechnikai labor, mint gyártó. Ugye itt fogtechnikai termékeknek a gyártása folyik, azoknak a megrendelése, és utána azoknak a gyártása. Ahhoz, hogy hogy az első között kiemeltem az integrációt, ez azt jelentette, hogy eddig a különböző információk, különböző digitális csatornákon érkeztek a fogtechnikai laborokhoz, tehát nem lehetett megtalálni bizonyos esetek, hogy ki mit írt egymásnak, kinek a felelőssége ez vagy az, most miért nem ez készült, miért nem az, el lett küldve egyáltalán. Tehát nagyon sok félreértésre adott okot, hogyha nem egy rendszeren belül gondolkoztunk, ami konkrétan kimutatja azt, hogy mikor milyen információk érkeztek be, mindegy, hogy melyik félhez, honnan. Ezért fontos kiemelni a kommunikáció részét, hogy ez gyakorlatilag itt minden archiválva van és dokumentálva van. A másik pedig ugye az AI control, amiről beszélni akartunk, az pedig azt jelenti ebbe a szoftverfejlesztésben, ami egy nagy szó, és itt megint visszatérek a gyártókra. Ugye a legtöbb gyártó mindig azt mondta, hogy a megbeszélések kapcsán, hogy hát hasonló nekik is van az ő szerkezetükbe, és ahogy mondtam, de hát azt nem nagyon használják, vagy ki van kapcsolva. És akkor mondták, hogy hát igen. És akkor kérdezték, hogy és neked mi lesz belőle hasznod, hogyha ez hozzád is be lesz integrálva, vagy működve.
És akkor én azt mondtam, hogy ha egy laboratórium dolgozik 8-tól 5-ig, most mindegy, milyen intervallumot nézek, de egy rendelő több időciklusban dolgozik, és ha 5 óra után küldik ezeket a fájlokat, akkor időt vesztünk azzal, hogy ez csak másnap lesz kontrollálva, és kap visszajelzést arra, hogy ezek a fájlok elfogadhatóak-e vagy nem. Tehát már kap egy olyan AI kontrollt, hogy míg ott van a páciens 5 óra után mondjuk 10 perccel, ezek 1 perc alatt ellenőrzésre kerülnek ugye ezek a fájlok az AI által, és kap mindjárt egy real-time-ban egy visszajelzést a fogorvos, hogy ott az egy hiba. Azt kérjük esetleg újra szkennelni, vagy újra venni, és már nem kell az, hogy újra vissza kell hívni a beteget, új lenyomatot kell venni neki, tehát jobban lehet kalkulálni. És másnap a rendelő pedig látja a beérkezett fájlot, már csak szakmailag kell elbírálnia, hogy ez valóban elkészíthető. Róbert, visszafordulnék hozzád, hogy szoftveres szempontból ez mennyire számít kihívásnak, hogy hol vannak ebben az újdonságok, a nehézségek akár, illetve ezen belül az MI részére is kíváncsi vagyok. Ugye az most már a generatív MI előtt évekkel már hallgattunk, vagy készítettünk akár ilyen podcastokat, hogy hogyan elemez képfájlt a mesterséges intelligencia. Ehhez kellett visszanyúlni, vagy itt más is van? Maga a projekt már csak azért is nagyon izgalmas, mert az AI-nak több aspektusból is van tényleges relevanciája. Ugye picit visszamennék a KH-hoz, velünk kapcsolatba. Azt tudjuk nagyon jól, hogy ma az AI mekkora buzzword, mindenkinek ott van a plecsni, a zászlóján, a ruháján, mindenki AI szakértő. Egy picit annyiból más a helyzet nálunk, hogy amikor a ChatGPT elérhetővé vált 2021 környékén, akkor a tulajdonosaink azok nagyon határozottan azt mondták nekünk, mindannyiunknak cégen belül, hogy ezt ne csak kezdjük el nyomkodni, hanem vegyük olyan szinten komolyan magát az AI-t, hogy egy külön divíziót állítsunk rá föl, aki megérti az üzleti lehetőségeit, a technikai lehetőségeit, úgy egyáltalán legyen egy belső szakértő csapatunk. Azt nem mondjuk magunkról, ezt mindig el szoktam mondani, nem mondjuk azt, hogy szakértők vagyunk, van egy meglehetősen erős AI kompetenciánk, annak köszönhetően, hogy a tulajdonosok felismerték, hogy ezzel igenis komolyan kell foglalkoznunk. Azóta már több projektünk van, ahol érdembe használjuk az AI technológiákat, akár több technológiát is ötvözve. Például a Köbének is csinálunk egy AI asszisztens, egy elég komoly AI asszisztens rendszert, és ezeknek a projekteknek a tanulságait, lehetőségeit, ahol csak van relevanciája, azt átültetjük a Digital Dental Order projektbe is, és hál' Istennek, hogy kezdtem a mondatomat, elég széles a spektrum. Most egy dolgot mesélnék csak el, rácsatolva arra, amit András mondott, a fájlfeldolgozások, illetve a hibakeresések. Most nem mutatnék senkit se azzal, hogy STL, OBJ, PLY kiterjesztések, inkább elmondanám azt kézzel foghatóan, hogy mit is csinálunk. Tehát képzeljétek el egy digitális tervezőasztalt, ahol megszületnek azok a 3D-s modellek, amivel majd később a szakma Andrásék dolgoznak. Most képzeld el képzeljétek el ezekben a megszületett fájlokban, 3D-s modellekben, hogy vannak geometriai hibák. Tehát ilyen pici nem tökéletes lecsiszolások, stb. Én nem a szakmából jövök, viszont szeretnék rávilágítani arra, hogy hol jön be az AI. Amíg ezeket az apró hibákat ezekben a 3D-s modellekben kézzel emberek javították a technika, akár órákon keresztül, ezt egy jól felépített mesterséges intelligencia alapú hibajavítással másodpercekre tudjuk redukálni, és nyilván el tudjuk képzelni azt, hogy ez milyen szinten segíti elő a mindennapi munkát, illetve könnyíti meg. Ez csak egy aspektusa, de nyilván itt is beszélünk asszisztensről, analitikáról, ahol csak látjuk a valós üzleti értékét annak, hogy AI-t pakoljunk a rendszer alá, ott ezt megtesszük. És emellett kezeli magát a folyamatot is a rendszer, meg gondolom akkor értesítés funkciók, meg egyéb naptárfunkció és bármi egyéb kapcsolódhat hozzá. Igen. Így van. Elértünk a félidőhöz, a félidőbe félrerakjuk a szakmát egy pár percre. Ez jön most hagyományaink szerint, a személyes szálat fogom beleszövni a mai beszélgetésbe.
Roberttel legutóbb az úti célokat firtattuk, ezúttal viszont a témához próbáltam keresni valamit, és ha már fogászat, akkor a mosolyig jutottam. Igen, a vidámságot kérdezném, hogy mennyit mosolyogtok, mitől mosolyogtok, ti nevettetitek-e meg, akik körülöttetek élnek, vagy inkább titeket kell minél több efforttal, erőfeszítéssel megnevettetni, és mondjuk milyen humort kedveltek? Hát nekem, ha nem is szerves részét képezi az életemnek a humor, akár a szakmába, akár a magánéletbe, de egy nagyon fontos része. Nekem talán egy kicsit speciális humorom van, én szeretem a meghökkentő humort, amiről akkor mondok egy kis anekdotát, hogy közelebb hozzam hozzátok, hogy ez mit is jelent, hogy meghökkentő humor. Egy hónapja voltam ott a Front-End Artnál, 4 évvel ezelőttről beszélünk most, ahol én ott vagyok a kis gépem előtt, és hallom, hogy a kollégák beszélgetnek, hogy ki hogyan rakja le sikeresen az autóvizsgát, és félfüllel meghallottam egy szituációt, ahol bedobtam, hogy hát de gyerekek, tehát hogy a kukás autó az nem tud balra kanyarodni. És akkor rám néztek, hogy most mit mondok? Hát mondom, a kukás autó az fizikailag nem, tehát láttam a kukás autót balra kanyarodni? Nem, ugye? Mindig csak jobbra kanyarodik. És így elgondolkodtak, és én el is kezdtem valami mással foglalkozni, ott hagytam őket, fővel a levükbe, és ez 2 napig ment cégen belül, hogy ki az, aki tudja, és hogy így nem hallottak még erről, de hát a Robi mondta, úgyhogy biztos utána nyilván leütöttem, hogy ez azért nem így van, csak hirtelen... Csak vártad, hát rájönnek maguktól. Nem gondoltam, hogy eszkalálódik, tehát hogy 1-2 napon keresztül ez, úgyhogy ez azóta téma a cégen belül, hogy a Robi, hogyha valami hasonlót mond, akkor azért kérdezzük már meg, hogy ez tényleg, hogy milyen... Lehet, hogy viccel. Ezt a fajta humort, ezt én szeretem, a többiek meg remélem, hogy elviselik. Nem szeretik nyilván. Egy idő után meg lehet szokni. Köszi. András? Alapjában én is nagyon szeretem a humort. Én vicces embernek tartom magam, ha bár az utóbbi időben lehet a kollégák nem ezt látták, meg otthon sem, mert annyira belemerültem a munkába, és ez minden gondolatomat elvitt. Igazából, ha viccelődök, akkor inkább otthon a gyerekeimmel, vagy ilyen szűkebb családi körbe, és a fiam mondott legutóbb egy ilyen érdekes kis vicces dolgot, ami hirtelen nem is esett le, mert én mindjárt a megoldáson gondolkoztam, hogy hát hogy is lehet ez így, és akkor annyi volt, hogy jön oda a nagyobbik fiam, aki most másodikos általános iskolás, hogy apa, tudtad, hogy a Titanic medencében még mindig víz van? És akkor hirtelen elkezdtem gondolni, mi van, hogy lehet, hogy... Jaj, fiam, hagyjál már! Jó. Az alma a fájától, mi? De és, tehát ezek úgy tetszenek, hát élvezem, amikor ők mondanak valamit, ugye, hát akkor jön a középső is mond valamit, de igazából azt szeretem, amikor otthon vagyok velük, és velük tudok viccelődni. Uh-huh. Ott azért felengedsz, gondolom. Igen, ott jobban ki tudok. Igen, cégvezetőként szerintem még nagyon szűk a mesdje, amin a humort még meg lehet engedni, úgyhogy tenne azért a morális megmaradjon. Így van. Nekünk egyébként családban a Beugró című műsor az, ami nagyon tetszik, tehát amit a humorhoz kötök elsősorban azért is, mert hogy korábban is, amiért még ezt a műsort nem ismertem, akkor is én a szituatív humort szeretem. Szóval nem vagyok egy nagy viccmesélő, összesen 3-4 viccet jegyeztem meg életemben, úgyhogy most is el tudnám mondani. Ha mondja más, akkor ezt már hallottam, de ennyi. És viszont amikor meg valami élethelyzet van, ahhoz nagyon tudok kapcsolódni valami kis helyzetkomikummal. Viszont akkor, ha már helyzetkomikum, és itt ülünk egy szűk kis stúdióban, akkor egy kicsit stresszelnének benneteket, lehet? Hogyne. Szóval gyakorlatilag már elmondtatok mindent, és még van egy fél idő. És akkor most jönnek azok a kérdések, hogy de az még hogy van, meg egy-két részlet. És az egyik ilyen, amit szeretnék megtudni, hogy miben volt ez a munkátok más, mint az összes korábbi. Mi az, ahol kiléptetek a komfortzónátokból? Mert azért ez a tudtam, csak nem sejtettem típusú Székely bácsi, ez az egyik vicc, amit a Székely bácsi repül, de nem fogom elmondani. Ami arra utal, hogy azért lehet, hogy nem teljesen készültetek fel erre a projektre, mert hogy azért ez egy szombos dolog a világgyártóival együttműködni egy iparágnak a kis túlzáson megújításában, de legalábbis félautomatizációjában. Ha én kezdhetem, igazából Szerintem erre nem lehet fölkészülni.
Tehát ez egy annyira nyitott terület, és minél jobban belevágja az ember magát, minél jobb mélységbe megy bele, annál több ötlet jön. Én élvezem a szakmámnak azt a részét is, ami ugye a kézműves része, vagy amit jelen pillanatban csinálunk a laborba, de az utóbbi 1-1,5 évben a szoftverrel kapcsolatos gondolkodás, fejlesztések, ötletek már jóval nagyobb részt vettek ki, mint amit én eredetileg terveztem. Részben ebben tudtak a kollégák is segíteni, és nyilván van egy háttér munka is, nem csak az informatikai része, hanem akár a feleségem, aki ugye sok mindenben tudott segíteni, a kommunikációkba, vagy levelezésekbe. Tehát ez a siker gyakorlatilag egy csapatmunkának a sikere, és ez, hogy tudja az ember megvalósítani, hogy mindenre jusson elegendő idő, és mindenki elégedett legyen, ezt szerintem nem lehet megoldani. Vannak nyilván problémák, tehát ezt egy cégvezető ezt mindig látja, vagy látnia kell. Ezekben döntéseket kell hozni, valamit el kell engedni, valamit erősíteni kell. Legtöbbször ezt a piac is, ugye, aki előre gondolkozik, látja, mit ad a piac, tehát jelzi előre, és én azt gondolom, hogy az utóbbi 15 évben, amit magában a szakmában is elértem, ez ennek köszönhető. Tehát időben 2-3 évvel, esetleg megelőzve a versenytársakat, tudtam olyan beruházásokat készíteni, vagy végrehajtani, amiket még csak talán lehet, hogy sokan mások most kezdenek el. Mindig azt szoktam mondani, hogy a digitalizációval azt hittük, hogy csökken a teher. Tehát csökken a munka, egyszerűbb lesz elkészíteni a munkákat, mind fogorvos, mind fogtechnikai szemszögből, de nem. És azért nem, mert minél több volt ez a digitális adat, annál nehezebben lehetett rendszerezni. És amíg ennek nincs egy rendszere, nem lehet valamit berakni, addig nem tudjuk gyakorlatilag ezt működtetni. Én rengetegszer teszteltem a kollégákon is, hogy munkák hogy mennek át, mire mennyi idő megy el, mert hogyha amit nem tudunk mérni, addig az gyakorlatilag nem adat, és ha nincs adatod, akkor nem tudsz fejlődni. Így mihez mérjed. Most jutottunk el oda, ugye, hogy amiről is beszélünk, ez a Digital Dental Order, hogy ez segíti mind a fogorvos, fogtechnikus munkáját ebben. Róbert, így a ti oldalatokról a kihívás része, vagy az a része, ami nem sejtettetek előre? Ez egy nagyon jó kérdés. A szakma nevében, mármint a fejlesztők és a tesztők nevében most nem feltétlenül tudok válaszolni megfelelően. Az biztos, hogy én is találkoztam, nevezzük kihívásnak, és akkor picit vissza még a KH-hoz ismét. Amikor először hallottam Andrást a projektről beszélgetni, ez a legeleje az egésznek, amikor csak koncepciót vázolt András, illetve vázoltak az érintettek. Hát nekem ott azért megdobbant a szívem, mert igyekszek távolabb, nagyba, messziről gondolkodni, és azért ott láttam a lehetőségeknek a szikráját. Nem csak azt, hogy elhozzuk a projektet, vagy együtt dolgozunk, hanem hogy ez a pár dolog, amit hallottam a rendszerre kapcsolatban, ez úgy, hogy nem vagyok szakmabeli, egyáltalán a fogászat nagyon távol áll, de hogy milyen lehetőségeket nyit ki az a pár gondolat, amiről ott szó volt abban a fél óra, 1 órában, hát az beigazolódott, hál' Istennek, hova kopogjam le. A szakmai kihívás, most így kereskedelmi vezetői szemüvegen keresztül az volt, hogy megértessem, vagy átadjam azt az érzést a kollégáknak, a fejlesztő tesztő kollégáknak, és a tulajdonosi körnek, hogy ebbe mekkora potenciál van, hogy itt nem csak 1-2 szerződést aláírunk, dolgozunk, ki vagyunk fizetve, hanem ez a rendszer, ez a koncepció, ez stratégiai jelentőséggel is bírhat, és most már azért látjuk, hogy bír is a cég szempontjából. Következő ilyen mélyre ásó kérdésem hadd legyen az, hogy az elsőre, amikor végighallgattam a sztoriát a Digital Dental Ordernek, akkor az járt a fejemben, hogy hát tulajdonképpen ez egy ilyen vállalatirányítási rendszer fogászoknak, biztos kell 1-2 interfész. Nyilván
próbállak titeket sarokba szorítani egy kerekasztal mellett. Így Az a legyen. kérdésem, hogy megvizsgáltátok-e egyébként azt az opciót, hogy egy meglévő folyamatmenedzsment eszközt adaptáltok, vagy nem, és hogyha akármelyik, akkor mik voltak azok a pontjai ennek az igénylistának, ami még egyszer mondom, azért az szerintem világos, hogy ez egy elég masszív, igényes ügyfél által készített követelményspec lehetett. Mik voltak azok a részek, amik egyértelművé tették, hogy itt ebbe egyedi fejlesztésre lesz szükség? Egy általános ERP rendszerről, ha beszélünk, nagyobb százalékban talán egy termékre vannak specializálódva. Annak a gyártás folyamatára, forgalmazására, ehhez kapcsolódó összes ilyen modul mondjuk erre épül, így leegyszerűsítve. A mi esetünkben én ezt mindig a fejlesztőknek is elmondom, hogy egy sakktáblához kell hasonlítani. Gyakorlatilag nem lehet megmondani, hogy hány variáció fog ott elkészülni, és ilyen szempontból kell a szoftverbe is ezt a programozást úgy lefejleszteni, hogy a bármilyen megrendelés esetén az egy valós megrendelés tud lenni. Tehát ez volt az egyik kihívás, hogy ez hogy tud úgy lezajlani, hogy ebből nincsen félreértés. Emellett pedig a nagy kihívás az volt, hogy egy olyan rendszert kellett megalkotni, hogy a megrendelő, és hogyha egy fogorvos szemével gondolkozok, ő azt szeretné, hogy az a munka, amit ő lead, abban ne legyen probléma, azt a fogtechnika bármikor el tudja kezdeni. A fogtechnikának az az érdeke, hogy olyan információt kapjon, ami alapján el is tudja kezdeni. Ezt a kettőt hoztuk össze a szoftverbe úgy, hogy van egy olyan individuális része a szoftvernek, amit a fogtechnika saját maga képére tud szabni, és már eleve gyakorlatilag a megrendelőnek a kezét fogva tudja irányítani, hogyha hozzám egy ilyen megrendelést küldesz, akkor ezek az adatokra van szükség. Tehát nem kell a megrendelőnek külön azon gondolkozni, hogy ennek a labornak én mit akarok küldeni, és mi kell hozzá, hanem a labor tudja kialakítani, hogy nekem ezek kellenek, és ezek, mint képzeld el, amikor megrendelsz valamit, van az a kis csillagos rész, ezek a kötelező elemek kitöltendőek, ha ehhez nem adsz információt, nem tudod elküldeni számomra azt a megrendelést. Ami még segíti ezt a rendszert, hogy megvannak azok a kis funkcióbarát felhasználási lehetőségek, mint például a kedvencek. Csillagos dolog, amit csak kiválasztja, és akkor már nem kell keresgélni a rendszerbe, hogy újra kitölteni, hanem már mindjárt folyamatba lehet rakni. Kiegészítenéd valamivel, Robert? Mondanám, hogy szerencsénk volt. A szerencse definíciója az megvan neked? Mi a Az szerencse? Isten álneve, akkor használja, inkognitóban akar maradni. Ezt nem hallottam még ebből a formában. Én azt a verziót hallottam, hogy a felkészültség találkozik a lehetőséggel. Na most Igen, a jó játékosnak van, igen, ezt így is szokták mondani, ez nagyjából fedi. Nem? Abszolút. Most mondhatnám, hogy ilyen formán nekünk szerencsénk volt Andrással, mivel nem olyan régen zártunk le egy teljesen zöldmezős ERP fejlesztést az amerikai Scrub Daddy magyar leányvállalatának. Tehát volt egy elég, illetve van egy elég erős ERP domain tudás. Nyilván az ERP önmagában egy nagy téma, de nem egy hatalmas megfejtés. A hatalmas megfejtés az egyedi folyamatokba rejlik, mert számlázó... Az iparági specifikumokban, így van. Számlázó, logisztika, gyártás. A gyártás mondjuk egy érdekes történet, tehát az tud nagyon komplex lenni, de hát ott is egyedi folyamatokról beszélünk. És a jó időben, jókor szerencsénk van találkozni András koncepciójával úgy, hogy nemrég tettünk le egy ERP alapú fejlesztést, és csak fel kell vennünk, idézőjelesen, fel kell vennünk azt a fonalat, hogy milyen egyéb folyamatai elképzelései vannak, és a kettőt ötvözzük, hát ezért tartunk ma itt, ahol tartunk. Így a vége felé esetleg megemlítenétek még azokat a partnereket, akiket bevontatok a fejlesztésbe, akikkel együtt dolgoztatok, és hogy ők mit hoztak be ebbe a munkakapcsolatba? Igen, és örülök is a kérdésnek, mert ugye egyfelől ugye a találkozása, hogy kiindult, ugye a kamara révén a Szegedi Tudományegyetemnek az informatikai tanszékén belül a szoftverfejlesztési tanszék, így. Nagyon sokat köszönhetek a Semmelweis Egyetem fogorvostudományi kar fogpótlástani klinikán professzor dr. Borbély Juditnak, aki a digitális munkacsoport vezetője is,
hiszen az ő csapata volt az, aki tesztelte, és sok jó ötletet is adott a felhasználó barátabbá tételéhez a szoftvernek. És hát ugyanakkor ugye az én csapatom és a Frontend Art, akik benne vannak, gyakorlatilag így ez a kis csapat az, akik ezt a hátteret adják. Még egy kérdést engedjetek meg, beszéljünk már egy kicsit a jövőről is, hogy összességében egy ilyen modern megoldás, mint ami a Digital Dental Order, a szektornak tulajdonképpen a digitális átállását folytatja, nyilván nem kezdi el, de hogy egy masszív előrelépés. Mit üzennétek azoknak a klinikáknak, akik még hezitálnak, hogy mennyire akarnak ők digitalizálódni mondjuk? Illetve, hogy másik oldalról nézve, hogy felmértétek esetleg, hogy körülbelül mekkora piaca van ennek azonnal, mert hogy nyitott a digitalizációra, éhes rá, tovább szeretne fejlődni. Ketté választanánk, tehát egyszer van egy hazai piac, másrészt meg van a külföldi piac. A hazai piacnál egy kicsit látok nehézséget. Az a tapasztalatom, hogy a fiatal, mondjuk most induljunk a fogorvos részről, a megrendelői részről közelíteném a dolgot, akkor a fiatalabb kezdő vagy hallgatói részről az érdeklődés az mondjuk 100%. Tehát ők nagyon szívesen vágnak bele egy olyan digitális mondjuk applikációba, így a fogászaton belül, ami az ő munkájukhoz tartozik. Tehát már gyakorlatilag a különböző más fejlesztésű, de csak konkrét célra használható fejlesztések is mind ilyen módon telefonon, táblagépen már használhatók, és ezt nagy előszeretettel használják a rendelőkbe is a mindennapi munkába. A következő kategória ugye az, amikor mondjuk egy ilyen középréteget nézünk, akiknek már van szélesebb pacientúrája, több fogorvossal is dolgoznak együtt, tehát ezek a rendelőknek 50-50% a befogadó képesség, vagy az érdeklődés. Őnáluk már vagy van egy hasonlóbb, de korábban bevezetett, mondjuk nem ekkora volumenű szoftver, vagy még nem akarnak, mert a hagyományos úton, módon, ami bevált, azt használják, és van egy felsőbb, vagy egy korosabb réteg, akik már ezt inkább elengedik, és azoknak adják át, akik mondjuk a rendelőiket fogják esetleg tovább vinni. Ez engedj meg egy megjegyzést, hogy eszembe jutottad a Bolyár Gáborékat, ugye a Graphisoftnak ugyanez volt egyébként az induláskor a tapasztalata, hogy a hallgatókat tudják az egyetemen a legkönnyebben megfogni, és aztán szép lassan rájött a Gábor, hogy ez tulajdonképpen maga az értékesítési stratégia, és a világszerte kezdte terjeszteni az egyetemeken diáklicenszel tanítási célokra ingyen a szoftvert, és utána hozzászoktak nyilván az emberek, és azt próbálták azt a digitális színvonalat tartani a munkaéletben is. Egy hasonló elképzelésünk van itt is az egyetemekkel kapcsolatban. A fogtechnikai részről pedig én azt gondolom, hogy most jött el az az idő, hogy kénytelenek ezek a vállalkozások alkalmazni valamilyen kommunikációs szoftvert. Én elsődlegesen nem is egy ERP rendszernek szoktam nevezni, hanem kommunikációs szoftvernek, mert nekünk a kommunikáció kell ahhoz, hogy jól működjön. Az ERP-k pedig, hát ott már mondom minden más modullal kiegészítve, nyilván az is benne van ebbe a szoftverben, mondjuk egy gyártási modul, annak a folyamat ellenőrzése, amit meg nagyon jó ugye a cégvezetőknek, hogy jobban átlátják, mi hol tart, milyen munkafolyamatnál, fázisnál tart egy munka, vagy pedig akár az alkalmazottak tudják követni a lépéseket egy ilyen rendszeren belül. Még egy gyors megjegyzést hadd fűzzek a szoftverhez és a Frontend Art csapatához, hogy a szoftvernek van egy olyan tesztelése is, hogy egy-egy funkciót hány másodperc alatt tudnak letesztelni, vagy megrendelni. Tehát nekünk nagyon fontos volt az, hogy az egér a bal képernyőből a jobb egérbe ne menjen el, vagy a szemünk ne menjen végig, pásztázza végig a monitort, hogy egy megrendelés leadásakor mit kell kitölteni, hanem az egy koncentrált sarokba történjen idézőjelbe, és azon
egy végigfutás szerint még a klikkelés számot is lecsökkentettük ahhoz, hogy ez még gyorsabbá tegye és hasznosabbá legyen a felhasználóknak. Ezt nagyon tudom támogatni egyébként. Számos ERP rendszer ettől idejét múlt elsősorban. Így van, nyilván így technológiailag is lehetnek benne így van. És dinoszauruszok, de az, hogy egyszerűen annyira nem felhasználó barát, hogy rettentő nehéz oktatni. És a fiatal, aki jön az idősebb kollega helyére, vagy akár csak egy 40 éves kollega helyére, az nem akarja az tanulását, meg egyáltalán az idejét ilyenekre szállni. Így van, és te kérdezted, hogy ugye miben más az ERP rendszer, vagy hogy miért nem használunk más ERP rendszert, vagy hogy gondolkoztunk-e azon, hogy bevonjuk ebbe, hát épp ezért nem akartam bevonni, mert azok az első rátekintése annyi adatot és táblázatot tartalmaznak, hogy attól én magamból kiindulva begolyózok, ha szabad ilyet mondani. Tehát nem, és ezt másnak se szeretném, hogy ilyen hátránnyal induljon. Tehát az volt a cél, hogy egy olyan rendszer készüljön, ami első ránézésre mindenkinek egyértelmű legyen, a világ bármely pontján használja. Függetlenül attól, hogy milyen megrendelés, és akkor még gyorsan még a külföldire visszatérek. Ez egy veszőparipája Andrásnak egyébként. Tehát, igen, a veszőt azt én is éreztem a hangjában. Kövessetek minket a közösségi média csatornáinkon is. A külföldiben azt látom, hogy ott a digitális mindennemű technológiára sokkal nagyobb a nyitottság. Tehát ez legyen egy lejátszó, egy DVD annó, ugye, akár egy számítógép, akár bármi, jobban, gyorsabban cserélődtek, és nyitottabbak az ilyenfajta megoldásokra. Van kapcsolatom szerencsére, hogy az elmúlt évek alapján, akikkel együtt dolgoztam, Németország, Olaszország vagy Norvégia, és vagy akár Svájc, és az elmondásom alapján mindig azt mondták, küldjed. Mikor lesz? tehát ott már ez a kérdéssel indulnak, tehát hogy bizakodóak vagyunk, vagy akár Robinak mondtam, hogy egy óriási piac nyílik ki, mert a kínaiak is felfigyeltek erre, hogy itt mi az, amit mi dolgozunk, és ott is azt várják, hogy küldjed. Ez volt a következő válasz. Ez nem a 3-4 ember dolgozik a projekt. Nyilván ennyien kezdték el, ma már azért többen dolgoznak a projekten, és szemmel láthatóan, ahogy haladunk előre az egyes moduloknak vagy fejlesztéseknek a megvalósításával, úgy lesz egyre több erőforrás igénye is ennek a rendszernek. És hogy már említettük, ugye, hogy itt azért 2-3 évre előre látunk és tervezünk, ez most már elég erősen megvan a megértés nálunk házon belül, hogy ez egy külön üzlet ággá nőheti ki magát, illetve növi ki magát rövid időn belül. Hát sajnos minden jónak vége szakad egyszer. Még tudnék mit kérdezni, de nincs idő. Úgyhogy ennyi fért bele a mai adásba. András és Róbert, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Mi köszönjük a meghívást. Én is köszönjük.